Sziasztok, ez a Guy Dark. Ne is próbálkozz. Add fel egyébként. Idegesítő az a zenéje, nyugodjatok meg. I'm good. Ja, egyébként sziasztok, Miklós vagyok. Ne. Igen, látjátok, átvittem 100%-ig. Best of 100, de az is szerencse volt. Látjátok, best 100. Mentünk itt. Nagyon nehéz. Az első pálya nem annyira, de a második az eléggé szivatós pálya. Ne kérdezzek, mit csinál. Mert nem tudom. És nem tudom, hogy ez az a nem lenne, de borzasztóan égesít egy idő után. Nem tudom. 100%. Yay! Igen, 221-szer meghaltam. Ott is letadok 222-szer. 23-szor. Négyszer. Atya jó ég. Ez ilyen sima pár perces bemutatónak szánom, mert egyrészt az a nagyon idegesítő, másrészt úgyis meghalok benne, mert már nincs annyira sok időm videózni, mert hát tanulni is kéne alapon, meg nem csak videózásból az élet. 29% is, amit hétig mentem el. Azt is feltámadás Kína között. Mint láttok, majd szerintem a jobb alsó sarokba az a felvevő programnak a logója. Már megint. Jó, van egy kis időm. Még 2 meccsen. Már csak egy. Remélem most sikerülni fog. Jó, még azért egyet, mert
ezt is időbe telik feltölteni. Még egyet. Ez tényleg az utolsó, mert baromi hosszú ideig tölti fel. Főleg, hogy én most épp telefonon játszok, és megnehezíti a dolgomat. Főleg, hogy közel legyél a wifi-hez, meg hogy telefonon sokkal nehezebb minden mindgépen. Na tényleg az utolsó videó. Nem lenne nagy gond, mert hogyha jó ég. Igen, szép hátség. Kétkedtetek. Igen, most gondolkozok, hogy mit töltsek még le. Hát, hogy két elé fogom várni a videót. Nem tudom. Na, tényleg az utolsó, mert tényleg nincs időm, de mindegy. Hogy tényleg nagyon hosszú ideig töltődik fel, legalább 1 órába töltött feltölteni. Na még azt hiszem... Meg az idegeimet is húzza. You tapped too late. Na, fiúk, lányok, srácok, sajnálom, de most lesz vége a videónak. Remélem tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, vagy fizetek hozzá valamit kommentbe, hogy tudjam, mit rontottam el, vagy mi nem tetszett nektek, és akkor majd próbálunk kiküszöbölni ezt a dolgot. Na, sziasztok!